Dávid Endre vagyok, 3 hónapot önkénteskedtem Nyugat-Afrikában, pontosabban Gánában. Az El Shaddai iskolában tanítottam, és az Edzse Nasser rehabilitációs központban tevékenykedtem ez az időszak alatt. Sokszor volt nyomott, meghökkentő, kilátástalan, szomorú, de egy idő után az ember rájön, hogy valójában a nehézségeken túl bizakodás, egyszerűség és vidámság lakó. Az iskolában töltött idő csodálatos volt. A gyerekek valósággal megrohamoztak, mindenki szeretett volna kérdezni valamit, mindenki meg szeretett volna tapintani, sokan csak meg szerettek volna dörzsölni minket, hogy mitől vagyunk ilyen fehérek, mivel kentük be magunkat, mivel kentük be a bőrünket. Ez a mosolygós gyermekzsival sokszor jut még most is eszembe. Igen, egy igazi élmény. A rehabilitációs központban eltöltött idő teljesen más volt, sokkal nehezebb, lelkileg sokkal nehezebb. Tudni kell, hogy a testi vagy szellemi fogyatékkal élőkről az a helyi hiedelem, hogy megátkozottak, hogy megszállt őket az ördög, valamilyen démon, és igen, hát sajnos ez szerint is kezelik őket. Több praying campnek nevezett létesítmény van, ahol gyakorlatilag láncon tartanak gyerekeket, sokszor bekötött szájjal, lekötözve. Ezt a mi perspektívánkból nehéz megérteni, de sajnos ez a szomorú valóság. A legtöbb szellemi vagy testi fogyatékossal a saját szülei végeznek gyermekkorukban. Mi önkénteskedtünk az egyik legjobb, leghaladóbb rehabilitációs központ a térségben, de valódi rehabilitáció itt sem folyik. Gyakorlatilag egy mesterség elsajátítására tanítják a központ lakóit, hogy fent tudják tartani magukat, miután kikerültek onnan. Bár helyileg ez egy igen fejlett központnak számít, higiéniailag rettenetes állapotok vannak. Úgy kell elképzelni, hogy kutyákat tartanak a konyhában, gyakorlatilag a galambürülék beborít mindent, a tisztálkodási körülmények is rettenetesek. Attól függetlenül, hogy egy állami intézményről van szó, az államtól mindössze egy évi 100-200 eurós támogatást kapnak, évi, és jelenleg az otthonnak majdnem 90 fogyatékkal, testi fogyatékkal élő lakója van. Ami nagyon meglepett, hogy a nehézségek ellenére hatalmas vidámság árad az emberekből. Úgy gondolom, hogy ez nagyon példaértékű, tényleg érződik a bizakodás az otthon lakóiban. Ha valaki megkérdezné, hogy milyen hatással volt rám ez a 3 hónap, akkor talán azt válaszolnám, hogy többször teszem fel magamnak mi az, ami igazán fontos kérdést.